Üdvözlök mindenkit, Norbi vagyok, és egy redstone-os tutorial videót szeretnék bemutatni nektek. Egy csomó redstone lesz benne. Itt is vagyunk a világban, ugye egy szép kis falu mellett. És a legbonyolultabb rendszeremmel kezdek ezzel. Ugye ez egy ajtó akar lenni, eléggé primitív és kezdetleges, de működik. Figyeljetek! Becsukódott az ajtó. És hogyha ez itt kinyílik, akkor pillanat. Ezt én itt be is tudom zárni. Csak nem látszik. De bezárult. Hát egy kicsit csúnyán néz ki, de na. Ez a 4x4-es ajtóm. Kicsit lennébb veszek a tempóból, és 2x2-es mutatom be nektek. Vagy a 2x1-est. Itt is van a 2x1-es. Ennyi az egész, és így. Az egésznek az a lényege, hogy ha itt meghúzzátok ezt a kart, akkor ez itt betölti, előre lenyomja, ez ugye teljesen hátra van húzva az időzítés érdekében. Itt a jel megosztul, és itt rögtön fog kijönni. Ez az időzítés azért fontos, mert hogyha ezt leveszem innen, akkor kinyomodik, de be már nem. És csak az nyomódik be. Ki be. És ez eléggé csúnya így. Ezért kell az, hogy itten teljesen hátrahúzzuk. És meg is oldódott az egész helyzet. Ezt így. Na. Ez az én elektromos ajtóm. Ugye, de most tényleg egyik videójában elmondtam, hogy nekem van egy ilyen kis rendszerem. Ugye ez így néz ki belülről. Itt van egy kis parancsblokk, ami nem sokára meg fog csinálni valamit. A sorrend 1, 3, 2, 1, 3, 2, és ez így megy. Többel nem próbálkoztam, mert az már annyira bonyolult és gyors kellene legyek, hogy ezt inkább nem csinálom meg. Ennyi az egész. Ez működik, hogyha pisztont akarunk, hogyha elektromos ajtót akarunk kinyitani, vagy bármit. Úgyhogy ez így van. Ez a rendszer. Másik rendszer. Ez az, amit mutattam. A másikat csak kicsit fel van turbózva, kinyitva, becsukva. Kinyitom, kinyitva, és becsukva. Ez innen is tökéletesen működik. Ez nem tudom, mi akar tenni. Ja, ez nem megy. Ez nem megy. Ez viszont megy. Táncikálnak, ugye? Ezt csak úgy lehet megállítani, hogyha ezt innen kiveszünk. Így. Kis körforgás érdekében, hogy legyen egy kicsit jobb. Ezt is megépítettem. Ez egy egyszerű rendszer. Egy ilyennek a megnagyobbított változata. Ez körforgás szerűen megy. És redstone repeaterek teljesen fel vannak húzva. Így ezek sorrendben fognak kinyílni, becsukni, kinyílni, becsukni.
kicsi el kell neki, és ezek lökik magukkal. Hogyha egyet is elrontok, akkor már az egésznek annyi. Hoppá, ez nem jó. Az egész rendszer egy kicsit elkalandozik. Jó. Ez nem volt majd durranás. Még egy kis trükkös lépcső. Itt ugye nem lehet felmenni sehogy sem. Így viszont fel lehet menni. Ez egy egyszerű rendszer, a föld alatt át van vezetve egészen idáig le van vezetve, ez feljön, és az egészet kitolja itt, mint pisztonos rendszer. Az egész tiszta piszton, nem nagy cucc. Úgyhogy majd lesznek külön videók, amiben megemlítek néhány érdekes dolgot, és bemutatom, hogy én hogy építem a saját rendszereimet. Sziasztok!